Covid előtt mindig ilyen hosszabb távra próbáltunk tervezni, hogy hova akarunk elérni 3 év múlva, hova akarunk elérni 5 év múlva, ez úgy mindig a fejünkbe volt, és úgy próbáltuk tartani magunkat egy ilyen hosszabb távú tervhez. A covidos évben újra kellett szervezzük a fesztivált 3-szor, mielőtt lemondtuk volna, úgyhogy akkor azt mondtuk utána, hogy ennél kezeljük egy kicsit lazábban ezeket a terveket. És ez amúgy nagyon pozitívan is visszacsatolt ránk, mert sokkal könnyebben tudtunk utána növekedni, mert nem voltunk abban a skatujába benne, amit úgy eltervezünk, hanem mindig annak az évnek a lendületéből, amit meghatároztunk, vagy amit megéltünk, rá egy hónapra, mert úgy szoktuk kb. Amikor vége a fesztiválnak, rá egy hónapra körülbelül van egy hónap pihi, amikor mindenki kipiheni a fesztivált, és akkor utána kezdjük el szervezni a következő évet, tehát ami azzal kezdődik, hogy a célokat meghatározzuk. Itt nyilván bizonyos előadókban azért többször van, például az idei headlinerek, a Dimitri Vegas és Like Mike, őket próbáltuk 3 éve elhívni, tehát hogy igazából már ott volt csőre tölte, hogy egyszer csak sikerül hívjuk őket, úgyhogy ilyenek vannak, de azt, hogy pontosan milyen léptékben, miben gondolkozunk, azt most már mindig egyik évről a másikra döntjük el.